Figyeljetek csak, figyeljetek csak! Ismeritek a Ripo Frasconikovot? Ripo Frasconikov megvan? Az a helyzet, hogy tegnap voltam koncertjén Büdöspesten, és eljátszotta a zenekar leghíresebb dalát az ő kis zenekarával, írt, tehát lefordította a szöveget, angol nyelven eljátszotta. Nehéz nekünk ezzel a dallal mit kezdeni, mert ugye nagyon sok minden történt. Viszont annyira baszott jó volt tegnap ez a dal, hogy besírtam. És nem attól voltam meghatódva, hogy ez a mi dalunk, és egy ilyen, hogy mondjam, ilyen körbeölelem magam ilyen narcisztikus módon, és megsimogatom az egómat, és könnyeimmel áztatom a sekszagomat, hanem egyszerűen gyönyörű volt. Ráébresztett arra, hogy alapvetően ez valójában egy gyönyörű dal, bárki bármit csinál vele. Szaladjon kifelé, belőlem gondoltam egyet. Felettem egy madár, tátongó szívében szöges drót, csőrében szalma száll. Magamat ringató, végül andul egy alma fel. Az Isten kertjében. Vártatnék tovább veled az éjben. Látom mindenhol. Meredtem, nézik a tovább, otthon nem kölypokol. Szilánkos paradise, a dazzling no man's land. Szent János bogarom, fényében tündököl. Tata šaka kung, kung tata kopil mi kung gospod Vasi,
Dar n-am mers cu dumnealui la nunț, la ăsta, numai acasă, aici. După când o văzut că prinda cânta, m-a luat și m-a dus pe mine cu dumnealui. După aia a luat de eu și cât am mai repetat, că dumnealui lucra pe șantier, lăsa viaura acolo în cui, pe perete, și eu mereu o luam, mai făceam un pic de repetiție, ba, mai rupeam câte o strună, ba, alta. Când vine acasă, de la lucru, nu mai avea strunii pe perete. Bă, no, așa e, dar nu că să nu mă certa, nu mă ăsta, mi s-a luat părut bine, că am putut să fac și o treabă. Și... că mi-o o decis că deja eu aș putea să-l ajut. Și s-o hotărât să mă ducă cu el la nunț. Așa. Și mergeam la nunț cu el. Era foarte greu, nunțele de noapte. Era extraordinar de greu. Trebuia la un moment dat să-mi pună beți, așa, că îmi cădea capul, mi se închideau ochii, așa, de oboseală și de... Și uite așa, au trecut ani și am rămas om de bază în orchestră și ne-am tot dus înainte până când o căzut aici. Îți promitem că nu o să te dezamăgim, să te facem de rușine pentru locurile pe unde am cântat împreună și o să... Că locul tău a fost locul tău. ...2002. novemberében történt ez a baleset Karcag és Püspökladány között. Sűrű köd volt. Belementem egy előzésbe. És mondtam magamban, egy életem, egy halálom. Hát úgy is lett. Majdnem ez lett a történetem vége. Évekkel később egy kecskeméti rendezvényen egy mentőorvos ez megszólított. És mondta, hogy jó napot kíván. És hogy gratulál a produkcióhoz. És én mondtam neki, hogy köszönjük szépen. És mondja még, hogy hát nagyon szépen énekeltem ahhoz képest, hogy kétszer kellett újraéleszteni. A balesetem előtt a népzenészkörökben már jól ismert volt a bandánk, hiszen már 14 éve muzsikáltunk, de ezen a körön kívül nem igazán ismertek minket. A most mi pontosan feldolgozás hozta meg a nagy sikert, és az jóval később, 6 évvel a balesetem után történt. Csík János. Csík zenekar. Kedves Csík János. Bizony. Sose gondoltam én akkor a díjakra, közönségre, sikerekre, csak arra, hogy valahogy összerakjam magam. Újra meg kellett tanulnom járni. Igazán, de sok mindent újra kellett tanulnom, a kéztartást is. Hát sok munka volt. Egy év is eltelt, mire arra gondolhattam, hogy mi lenne, ha újra muzsikálnék. Igen. És kívülről? Ez ropog. Barca Zsolti volt, aki először mondta csak ki azt, hogy Janikám, mikor jössz, már össze kéne hozni a zenekart, mert vagyunk, de nem az igazi. Thank you.
Komolyan? Reggeli! Kész a reggeli, Ármin. Igen. Mindjárt kész a reggeli. Mit szólsz hozzá, kis pajtás? Ármin, melyik krém jó lesz? Melyik krém jó? Melyik krémes kifli? Bejeg a... Várj. Én. Most jó? Szuper. Na, a dínók is reggeliznek, jó? Így sorban. Ez Erminé? Jó, az egészet kéred? Várj, mindjárt vágok. Ez Erminé. Az is Erminé? És apának is adsz belőle? Jó, maminak? Van a dalnak egy konkrét születése, amikor leültem a kanapéra és megírtam. De ez a dal, ez nekem ott volt a levegőben, ilyen kis polcokban voltak ezek a dalocskák. Tudtam, hogy ezt a dolgot, ezt a történetet, én már tudtam a rehabon, hogy én ezt meg akarom írni. Hogy ez most múlik pontosan lesz, hogy mit, azt nem tudtam, de megvolt nekem ennek a világa, megvoltak nagyjából az eszköze így a fejembe. És Kumlóról hazatérve már így mondjuk így a... Nálam így letisztultak bizonyos dolgok azzal kapcsolatban, ami mondjuk előtte történtek az azt megelőző években. Mai buli, lent alvos megyek? Nem, jövünk. Munkola. Ez mennyi idő kb. Egy ilyen 2 óra, 3 óra, nem? Hát majdnem 2-3. Reálisan, amennyiben a... Liguszt ki lehet rángatni a benzinkutba, az a felmenet. Viszonylag időben. Nem tudom, hogy a Liguszt az, akit ki kell rángatni. Folyjuk a Liguszra. Szóval. Apáj. Igen, apáj. Hogy szintok? Nom. Csöncsöny, szevasz! Čo sa vecem kopie on pik bia dan si ceva nu foarte lent, dar așa normal, rit normal să fie ceva. Da. Bun, mulțumim. Jo, gyertek, álljunk fel nagy körbe. Fiúk, gyertek be. Álljunk fel körbe. Fiú egy lány, egy fiú egy lány. Húzd ki a kört. Jó, egy kis mezőségit fogunk tanulni most. Kezdjük a csárdás lépéssel. Zárt csárdás lépés, nyitott csárdás lépés és forgás. Zenészeket megkérjük, hogy zenéljenek. Szép volt én csépe. Először elmutatom, hogy mi lesz, és utána próbáljuk közösen. Azt a vos kompoz, azt a... Azt a rapön obdesi sapi. Jó, a tunsánszka pagyi narmáti, nincs pe maj. Obdesi sapi. Era nunta la țagă. Atunci m-am dus cu taică meu la... Când am scăpat din armată, am liberat. Sâmbătă avea nuntă și atunci m-am dus cu dumnealui la nuntă. Ăsta e. Deci e taică meu. Ăsta e frate meu. Ăsta e gordonașul, adică brasistul care a fost cu mustață. Ăsta ziu. Eu mi ziu. Și ăsta e Isidur. Fără stații. Și mergeam numai eu cu contra, cu contrabasul și cu... Ori da oviori, ori acordeon, da. Nu cu stații și cu... Păi cântam... De la ora 12 până duminică seara, la ora 4, la Ormanț și la... Intic și... Bă, greu, greu, foarte greu a fost. Atunci eram și eu tânără. Atunci cântam câte 2 zile și 2 nunți și nu durneam deloc. Deloc. 2 nunți. Sâmbăta cântam aici pe câmpie și duminica meream la Țigan, la Mnihăiești sau la Răteac. Poate că știți zonile alea. Nu te lăsa să mergi de acolo de la cântat până seara. Deja vă ziceai până la 8 dimineață, duminică. Nu! Stai până seara. Dar pe atunci oamenii au fost mai zăpăciți. Dar aici, acum, nu prea pică de cântat. Deci, odată pe ăștia cu calculatoarele, cu... Și... Mai rar, așa, eu nu te... Dar nu, și aia numai pe drum, mă duc să duc pe drum. Și până îi bag în lotul și pe aia pe acasă. Atât,
Vissza a kettőt, apró zól, kinyitott, apró zól, egy, kettő, apró zól, vissza a kettőt, apró zól. A fost jumătate maghiar, jumătate român. După părerea mea, așa după cum sunt obiceiuri la noi, ar fi româno-maghiar. Deci combinată, e combinație de româno-maghiar. Fiindcă la nunțele de la noi, și chiar în satele învecinate, cum ar fi Sânt Martin, cum ar fi așa, taică-mi-o cânta și la nunțele maghiare. Nu există nuntă unde să nu mă duc și să vină cineva la mine și să mă întrebe: rogă-te, rog frumos, pe orchestra ta să cânte un joc de-a lui Bonham. Úgynevezett nagyszótásszerű, tehát amikor válogatás nélkül mindent úgy, ahogy van, közönségnek tárunk. Másik pedig, hogy kiválasztjuk a legjobbát, és valamilyen feldolgozással közelebb viszik az emberhez. Tehát ők ezt 906-ban ők már ezt kiválóan tudták, hogy úgy tudjuk ezt az egész dolgot jobban elterjeszteni, hogyha valamilyen módon az adott kor ruhájába öltöztetjük. Amikor bementem Komlóra, akkor abszolút temettük a krimit, tehát akkor az nem lehetett tudni, hogy ebből lesz-e valami. Eleve, azt hiszem, belőlem lesz-e valamit. Nem adjuk föl, Tibikén. Never give up. Húzzuk ki a Halleluját, tessék. Nem húzzuk ki a Halleluját. Hoppá! Ajajaj! A hoppát ne húzzunk. Csak az ajaja is inkább ritmikusabb, arra azért buliznak. Valamit nem veszünk ki, mert így de, is a nyilát. Fél óra. A nyilát. Na, vegyük ki a nyilát. Akkor valamelyiket vegyük ki. Egyet ki kell venni. Én tudom, mit csinálunk. Vegyük ki a kubát és kezdjünk a hoppóval. Na, az egy jó. Ne. Onnantól kezdve, hogy én azzal nyitom, vagy indítom a napot, hogy tekeregess manglit, onnantól valami megváltozott. És onnantól gyakorlatilag meg voltak számlálva napjaim. Ez tartott egy pár évig még. Kis Tibor, kihaló félben lévő állatfaj! Az első alkalommal, amikor bekerültem az első pszichiátriánál, akkor ugye kaptam egy csomó gyógyszert, ami elvileg erre való. És akkor elkezdtem nem a leírás szerint használni a gyógyszereket, hanem úgy, hogy megpróbáltak ilyen állapotokból hozni, túl vagyok pörögve, akkor hopp, egy kis ilyen nyugtatók, meg ilyenek. Nagyon le vagyok lassulva, akkor valami kis gyorsító, meg esetleg valami tömény alkohol, és akkor ezzel balanszíroztam, és egy pillanat alatt észrevettem, hogy hát akkor én most váltam gyógyszerfüggővé. Divincs! Tibor! És az az élet, az nagyon poko. Az nem a buli, az már nem a bohém élet, az már nem a szimpatikus, helyes duhaj fiú. Az a prosztó, lepukkant drogos. És ez
ez együtt járt egy olyan személyiség torzulása is bennem, amivel szintén baromi nehéz volt együtt élni. Megvannak a dátumok, megvannak a helyszínek. Van egy Marosvásárhelyünk, egy Szatmárnémetink és egy Kolozsvárunk. És ugye egy szabadnap közte. És az a kérdés, hogy ezt a szabadnapot hogyan töltsük. Mindenki egyedül, egyénileg azt csinál, amit akar, fitness, wellness, vagy közösen. Bográcsozás. Közös bográcsozás, vagy esetleg kinti zenész kollégákat meglátogassuk, mi legyen, hogy legyen. A Györgyfalviak kerestek, hogy esetleg el tudunk-e menni, mondjuk ott... Hát ki, ki tiszteletes, nem. Tudom javasolni, Magyar Péter Laki zenekart, aki ott van Marosvásárhely mellett. Na, mondjuk a Marosvásárhely mellett még. Van, az közelebb van. Székre mehetünk ott. Én, ott kezdtük az egész pályafutást, legalábbis már nagyon aki? Sokan. Már aki, ugye? Én nyírpazarban. Mi lenne, ha Erdőszombat teltére mennénk? Hát a most múlik hozzá, aminek a középrésze. Hát mehetünk. Ki találkozott már velük? Kicsivel kevesebb, mint negyed óra van még hátra a mérkőzésből. Románia-Magyarország továbbra is 1-0. Gyerünk, fiúk, húzzuk meg ezt az utolsó 15 percet. Ki lehet egyenlíteni? Megvannak a helyzeteink. Már a 82. perc. Tőzsér és Csucsák a labda mögött. Csucsák! Gól! Don't go down to Fenton Street. Don't go down to Fenton Street. Nekem ez, de akkor én úgy nem voltam el biztos, hogy én ezt szeretném, mert azt mondta, hogy, na, hogy úgy gondolja, hogy rajtam csak egy ilyen hosszú távú bentlakásos terápia segíthetne, vagy változtatta, hogy befeküdhetek én ide ilyen pár hetekre, meg minden, azt innen meg koncertezni, meg visszajövök szétcsapva, hogy ennek így nem sok értelme van. És akkor ő mondta először ezt a Komlót, először húzóckodtam, hogy bentlakásos terápia, nem hallottam még ilyenek, hogy bezárják az embereket, ezt követ törnek, vagy mi lesz, tudod, ilyen Isten nevébe, vagy hogy mi csinálnak ott majd velem. Aztán idő után, kicsit utána érdeklődtem meg minden, és elhatároztam, hogy oké, akkor hívjuk fel őket, és akkor kérjünk egy, mert felvételi időpontot kell kérni. Ugyanúgy felvételizni kell, mint bármelyik egyetemre, vagy valami, itt is van felvételi, és hát akkor lementünk, és akkor kaptam időpontot, és fölvettek. És akkor azonnal ott kellett maradni, tehát onnan én már nem jöttem. Amit nem tudtam, tehát ott álltam egy szandába, meg egy izéba, és akkor mondtuk sem, meg hogy hát, és a búcsú búlja. Volt ott egy nagyon jó barátom, akivel ott ismerkedtem meg, aki előtte pont börtönből jött a rehabra, és mondta, hogy Tibi, ebben az rohadtul nehéz, hogy a börtönben legalább tudod, hogy nem mehetsz ki, ott vannak a rácsok, nem is tudsz kimenni, itt meg se rád, semmi, és mégse itt meg magunkkal kell megküzdeni, hogy ne menjünk ki, meg magunkkal, és erről szól az egész egyébként, hogy ezt magunk vállaljuk. A csoport eldönti, ha úgy érzi, hogy készen van az alany, és ilyen egy év körül már próbálkoztam, hogy elmehessek, és ezzel-azzal ott tartottak, és amikor a csapat azt mondja, hogy oké, mehetsz, addigra már annyi ideje voltam benne ezekben a szabályrendszerekben, hogy úgy volt megnyugtató eljönni. Nincs a
Делуеш така се, мој бејте, мој. Кој са каз? Дама, унде еште, и ча еш, мој? А и ча, о, бо назива. Назива. Па да че пиње во мене, мој, храти, мој. Не, без мини. Аз фост да лукло аз тази. Кума лу аз маста? Серо. Кума ве се манкемо пика. Да? Фоми. Серо, скумнате. Че фати? Тази са да кум скамо, се стай жос. Серо, бе, фрати. Серо, фрати. Адам скамо, мако пиле. Кум си ти, збиня се на тоз? Да. Форте биня. Но, мои фрати, ма буколи, бой. Да, да тук и те упарди, палин, къде нас. Пай, nu prea mult, că eu sunt la regim, deci de mâncat nu prea mânc, de băut nu prea beau, că mai am și alte treburi astăzi, dar nu, ca să nu vă refuz. Da, și mănâncă un pic, că... Nu trebuie să refuz, că... Ați avut sâmbătă nuntă? Nu. N-ați avut? Nimic de cânta. Mă... Am primit un telefon. Nici nu știu de unde și ce și cum. Cred că de prin Ungaria. M-a sunat. Bă, să fiu sincer, nu știu, poate fi ceva prieten de-a lui tata, care pe unde a umblat el pe acolo în Ungaria, e o cântat. Părăsute? Hmm. Trebuie să o piesă pe e-mail, pe CD-ul, pe... sau... nu numai... așa? Pe ce fel de piesă? Bă, habar n-am. Mă spune pont așa, number two. Még egy verszakot megnézzünk akkor belőle. Verszak meg refrén. Egy-két há, meg lehet azt úgy csinálni, hogy Józsi játszik egyet, te játszol kettőnél ezt a mozgást, és te játszod a hármat. Egy-két-három. Érted, hogy mit mondok? Értem. Most a refrénről beszélsz. Most a refrénnél, igen, csak azt a részét, igen, csak nézzük volt. Meg. Még nem volt. Egy-két-három. És... igen, ezt kérem. Attila mindig jó érzékkel nyúlt ezekhez a feldolgozásokhoz, mert értett a könnyű zenéhez és a népzenéhez is, mindig szeretettel nyúlt. És ő hozta magát ezt a Most múlik pontosan című dalnak a gondolatát. Az eredeti dal, ez egy 6/8-as lüktetésű. Egy-két-három, most múlik pontosan, engedem, ha... Ez a fajta lüktetés, ami benne van a dologban, ezt mi egy picit kiegyenisítettük. Tehát egy párossá tettük, ami gyakorlatilag a brácsa és a bőgő ritmikája határozza meg. Köszönöm szépen. Brácsa és a bőgő ritmikája határozza meg ez a most múlik pontosan. Tehát ez a szépen, hát hogy is mondjam, milyen vonulóssá teszi ezt az egésznek az elejét. Egy, két, három, négy. És akkor jött a Józsinek egy nagyon-nagyon jó ötlete, hogy ő... amikor elkezdődik az a rész, hogy vágtatnék tovább veled az éjben, akkor menjünk át Palackai szökősbe, illetve inkább úgy mondom, hogy szökős ritmusba. Vágtatnék tovább veled az éjben. Valaminek kéne történnie, tehát hogy nem csak a konkrétan a Quimby melódia megy végig, hanem azt meg kéne törni valamivel. Én jobban ismertem ezeket a szombattelki dallamokat, ugye, mert a többiek annyira nem foglalkoztak vele, és beugrott, hogy van, amit azóta is játszunk, az a jó kis nóta, hogy az szerintem illene oda. Meg a formáció, ugye, hogy az adott volt, ugye, mert a szombattelki zenekar ugye úgy játszik, hogy brácsa, harmonika, hegedű. Az alapvető szerelmi történetet szerettük volna kidomborítani ebből a nótából, és ezt Marian szerintem szépen megoldotta, illetve a hegedű, brácsa, tehát maguk a vonós hangszerek és a hegedűk pedig egy más rezonancián, más frekvencián működnek, mint a villanygitárok meg a dobfelszerelés. Tehát ebben sejtem én, hogy egy picit ilyen himnikussá tudott válni ez a dal. A muzika bonyolult. Most múlik pontosan, engedem, hogy menjen. Csillasz. Zárjon,
sem muzika da ljudi vam jesu. Ja. Nastav, a nuj dženu nosi muziku. Ti li stoša će va? Nije va. Nuj dženu. Aj, sad skultam, Ce cântăm noi, de atunci când cântam cu tata, și cântam și noi, hă? Azonnal íródott. Tehát általában szöveggel együtt írom, amitha így elkezdek így. Az úgy van, most mondok, hogy engedem, hogy menjen. És akkor ez így, csak ilyen egyszerű formátum. És nagyon hamar, tehát mit tudom én, egy-két óra alatt totál készült az egész dal. Nagyon sokszor félreértik a dalt, hogy ez a mit tudom én, a drogozás az hülyeség. De ez általában az elengedésről szól, az a felsőbb erő, az a felsőbb energia vezeti a dalt, ami egy ilyen felnőttkori tanulás az embereknél, van a szeretetnek egy olyan fajtája is, hogy elengedés mondjuk. És az elengedés is nagyon fontos a felnőtt emberek életében, ezt meg kell tanulnunk. És azt is megtanuljuk közben, amikor kezdünk ezzel barátkozni ez a dolog, hogy ez nem könnyű. És ez a kettősség, tudod, a könnyedség és a fájdalommal vegyes, mégis van benne egy olyan könnyedség, hogy elengedünk dolgokat, és bármibe behelyettisíthető. Ha valaki éppen le akar szokni dohányzásról, arról is énekel, de például a Finkhoz is kötötték már, tehát a Pukit is el lehet engedni. Tehát valóban bármi, amit bekapcsolatba ez kinek éppen mű. De ugyanakkor szólt akár az élet valahogy, a halálról, vagy... De minden esetre valami fontos dolognak az elengedéséről. A tükrökön túl fenn a fellegekben furjáját elejti egy angyal szárnyú kígyó bűvölő. Ez a dal azt hiszem, hogy rengeteg olyan ismerőst hozott az életemben, akikkel előtte nem találkoztam. Talán nem csak személyekre gondolok, hanem lelkitársakra. Olyan emberek, akik megosztották velem azt, hogy mennyi érzelmet szabadított fel bennük, és mennyire jó volt az a dolog az ő számukra, hogy ez a dal megszületett, mert voltak olyan pillanatok az életükben, amiken átsegítette őket. És tulajdonképpen nekem is volt egy-két ilyen időszakom, hiszen azt elárulhatom, közben az édesapám elment, és azt az időszakot nehezen éltem át, úgyhogy hogy nekem is sokat jelentett az, hogy talán ezekben a dalokban, vagy főleg ebben a dalban egy kicsit ezen túl tudtam lépni. Gyerekkori álmom volt az, hogy
hallgatva az István a királyt és egyéb hasonló lemezeket, hogy majd a Sebestyén Mártának egyszer lehetek az utódja. És amikor ez a dal jött, akkor valóban úgy éreztem, hogy elkezdődött egy valami hasonló folyamat, még ha nem is egy népdal vagy népzenén keresztül, hanem egy kicsit már túlmutató dolog volt az, amit mi csináltunk. De nagyon jó érzés az, hogy tudni, hogy tulajdonképpen egy-egy ilyen, egy zenével akár, vagy bármilyen dologgal, amit az ember nem is gondol, ilyenfajta népszerűségre tehet szert. Liber băieții. Elnézést, egy kicsit zajongok. Jó, ennyi volt, jó lesz, na, bocs, tudom, nem az öltözőbe kéne. Szevasz! Nekem dorul régi lemutam ott rá, tett a lomrászt. Am venit la un concert aici. Ați avut ocazia să vă întâlniți în Olanda? Da, în Olanda am cântat împreună. Și doamna cântă la ceva? O învățat să cânt vechea ta, că e o ceva piesă românești, ceva piesă din folclorul, de la formația din Sâmbăieni. Și acolo, deci, am făcut multe repetiții împreună acolo și... Și mică ieteți Olandiaba? Dacă ne invitați, cât de repede. Mâine dimineață, la ora 6. Tomorrow at 6. Tegnap erre lát.
én soha nem voltam jó az adott színpadon. Tehát az elmúlt X évben nekem nem volt olyan nap, vagy olyan este, amikor játszottam, hogy én jó az adott. És nyilván egyfelől, amikor így visszatértem előről a Komlóról, én borzalmasan szabadnak éreztem magam. Tehát nagyon nagy józanságfles volt. Ez bármi örömet okozott, a legegyszer egy séta, egy bármi, elnyalni egy fagyit. De ugyanakkor meg a zenélés, a koncert, nem, mert a zenélés is, az is laza volt, de hogy így kiálltam a színpadra, és ott mint a robot, mint a kő. Tehát így, és ott volt az, hogy tényleg kérdeztem a Libuszt, hogy mit szoktam csinálni, Libuszt. És mondta, hogy te soha nem szoktál ezzel foglalkozni. Akkor biztos meg kéne feledkeznem magamról. Na, az nem ment. Tehát abban az időben én olyan kontroll alatt tartottam magam, pláne egy olyan szituációba kerülök, ahol még figyelnek is, hogy ez így nagyon-nagyon-nagyon lassan oldódott. Végül szinte annyi élményanyag volt a fejemben, és annyira jó érzés volt, hogy letisztultak a dolgok, és mikor az iszonyatos nagy puttonnyal a hátamon mentem én el onnan, hogy gyakorlatilag utána, ahogy kijöttem és elkezdtem ezzel foglalkozni, irgalmatlan mennyiségű ötlet született. Tehát a zenekar is kész volt, így föltettek kezét, azt mondottam, és látszik, ez is itt van. Ráadásul utána, amikor úgy gondoltuk, hogy kész, akkor most átalakítottam az egészet, és akkor most így lesz. Bavion pantalói. Ma nem nézte senki, a román magyar. Együtt muzsikáltunk, hogy egyszer volna. Egyszerűen muzsikáltunk. Mi az a kérdéshez? Dehogy is. Dehogy is. Mi a kocsmában voltunk, Józsval is ott mentem egy. Kiderült, hogy egy-egy lett. Mennyi? Egy-egy. Most az a kérdés, hogy mi voltunk, hogy a románok mennek lefelé. Szerintem az utóbbi. Én az utóbbira voksolnék. Például filmált Tripoliban. Mě to má udělat kum povestěsk, či povestěsk. Přímo se Marla Florentina. Lisztva, Sepp és Patru, gyerekek. Húsz Dénes a vonalban. Szervusz, Dénes. Szia, Dénes. Szevasztok. Te mikor jártál itt legutoljára a bandánál? Hát én 2008-ban is voltam kint, akkor Laci bácsi és Izidor még muzsikáltak, és hát tavaly is meglátogattam Laci bácsit, aki már nagyon beteg volt. Le volt bénulva, aztán idén el is ment szegény. Mi volt a balok, ugye? Igen, ő volt a Balog. Aha. Miért hívták Balognak, a Balog Lánclónak? Balog az ugye ragadvány neve, mert a nagybátyját hívták úgy, aki nagyon szépen muzsikált, tehát ő tanult az öreg. Onnan maradt rá a Balog név. És most az ő fia muzsikált, édes? Igen, az ő fia, a Nelu, ő a nagyobbik fia, ő a primás most. Sőt, már az ő fia is velük muzsikál. Az öregek közül már csak egyedül Rostás Izidor játszik, ő a brácsás, és az ő fia, Rostás Tarzan. Igen, ez becsületes neve. Tarzan a bőgős. Laci bácsi kisebbik fia, Gyorgye, ő is kapott feladatot a bandában, ő a harmonikás. Szóval családban marad az egész zenekár. No, vinye vinyit? Vinye vinyit? La petrece la nostra. Vinye vinyit? Salut, salut. Te, szígyó. Ni, tettünk gura mó papát. Szia, tessé. Hai, ocupa la neamur. Hai. Hai, stai jos la noi. La neamur, ha? Ia ceva tare în cur. Hai, ce faceți? Tehát a repertoár ugye ez viszonylag összefolyik a magyar vagy a román, vagy teljesen külön kezelik ő? A magyar meg a román repertoár kicsit összefolyik.
mert játszanak ők mindenkinek. Rengeteg nagyon szép régi magyar dallamot játszanak, sok szép lassú csárdást, nem feltétlenül magyarnak gondolják, de hát mi tudjuk, hogy ez azok csupa magyar dallamok. A cigányok gyorsabban muzsikálnak, ott dzsingerálnak, a románoknak hörcágot játszanak, a magyaroknak zsidótánc vagy friss csárdást játszanak. Tehát itt a tempókban lehet keresni a különbözőséget. Magyarok laknak még Szombathelyen, mint ezt erről? Nem laknak. Csak szín-román falu akkor teljesen? Hát ott egyedül Laci bácsi volt, aki még valamelyest beszélt magyarul. Akkor mondod, hogy hölgyünk rá, tájkem jó, akkor tátem en Ungária, tám, kum mi kiam pa violistu ala... Sim, pa Denes. Denes, da, da. Vede ieli vorba. Da, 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 acolo, da, într-adevăr ne-am întâlnit cu ei și... Am cântat împreună ei cu lor, noi cu noștri și... De și anul trecut, tot așa am cântat și noi. Am fost în Balotai. Balotan. Nu. Da. Problema se pune că noi nu știm vorbi cu ei și atunci nu te poți înțelege cu ei. Tati mă știe dezvorbi și ungurește. Da, dumneavoastră. Băi, tate tot știe, știe. Da, nu se înțelegea și ei. Hadd csak előre légy szíves, hogy Józsinak hoztam egy kis zenét. Ha megtenné, drága szép unoka testvére. Én Brázs Cukrátok. Bon venit! Grigore! Csík János vagyok. Kis ajándék, szépen! Mocimim, köszönöm szépen! Szabó Attila! Grigore! Tamás! Grigore! Csík János vagyok. Tamás volt itt. Attila. Ki volt itt? Mi csak törzélt? Mi csak törzélt ott kezdve? Azt kérdik, hogy miért kistetik. Hát, mesélhetnénk. Mesélhetnénk, ez biztos. No, ez Tamás. Én vagyok a Brácsás. Attila. A violiszt. János, én is. Marianna. Lábjány. Ének. Vojt. Szoliszt. Péter. Taragotis. Zsolt. Valami Józsika. Józs vagyok. Kontrabasz. Nem maradt ki senki. Primás. En. Itt a Primás. Primás. Nélu. Te vagy a Nélu. Vegen. Akordeon. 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 Brács. Ja. Să servis câte un pahar de... Szilva palinka. Szilva palinka. No, egyet kocincsunk. Jászberényben nem találkoztunk a Csánga Fesztiválon? Csikánfala Fesztiválon. A Csánga Fesztivál, na? Csánga Fesztivál. Még emlékszem, hogy az édesapja egy ilyen jó kemény acélhúrokon játszott, és hozott a Jászberénybe a Prímásunk kapott is, vagy vásárolt is belőle jó néhány darabot. Mert attól ilyen jellegzetes az itteni muzsika, hogy az éhúrt ilyen acélhúrral oldják meg, nem ilyen boltba vásárolható. Igen, mint testé. Tudták, hogy ma forci szászta, nu? Da? Igen, igen, most is azt használja, igen, igen. Bun venit în România! Egészség! Egészség!
Jó lagzik szoktak lenni? Hány óráig tart? Mikor kezdve? Nem tudom, cirelle. Most sokkal kevesebből rakodon, ahol mindez előtt. És hánytól kezdik, és hánykor végzik? Mikor lesz? Mi csépén múlta, de ubi csép. La che ore? E da che inoltre che... Sì? Ah, è di minato. Di la 9. 9. 9. 9. 9. 12. 12. 12. Igen. Dacă este ciutate noaptea. Până dimineața. Din ca dure de ieri la Cotolom. Dar acum sunt din ale calculatoare. Eu un fotonat. Eu un fotonat. Ok. Ok. Nu la mine. Nu la mine. Ok. Să nu mânci. Mai avem un trebuie. Hei, la tine. Itt Szombattelkén, vagyis hát amit mi ismerünk szombattelki zenében, abban egészen érdekes harmonizálás van, tehát hogy dúr akkordok vannak szinte csak, de például a harmonikás szokott mólokat fogni, ő például azért, mert hogy Szarmosújváron is muzsikál, gondolom. De ki kitalálta ki, vagy lehet-e tudni, hogy honnan jönnek ezek a fajta akkordok? Mert hasonlít a Palatkaihoz, de annál egy kicsit fejlettebb, vagy modernebb. Modernebb, igen. Într-adevăr, piesa originală se prinde dur, deci major. Așa se prindea atunci, pe timpul ăla. Deci nu cunoșteau majorul și minorul. Deci nu se făcea... Diferență. Diferența la ureche. Așa era generația aia de atunci. Dar acum, noi care mai auzim și... Avem telefoane mobile. Deci simțim unde intră majorul. Dacă se cântă normal, dacă se cântă în gamă majoră, deci automat e major. Dacă se cântă în gamă minoră, automat e... Și fiecare cum aude, ce să zic, ce să zic mai mult. Noi deci, încercăm să evoluăm pe cât posibil, ca să fim la un nivel unde să mergem înainte, să nu rămânem acolo. Ce zice? Înainte. Vrem să ascultăm și noi pe dumnealor. Chima, ce noi eu, ce-i muzica, tuc. Ori pari, ori hoboș. Mingea. Mulțumesc! Szia, Janikám! Na, bizu! Szervusz, Timikém! Mondhatom, nem zavar? Persze, mondjad! Azért mencsörök, hogy lesz ez a koncert két nap múlva Marosvásárhelyen. Ugye nem felejtett, hogy együtt kell majd muzsikálni. Holnap után, tudom. Előtte tudunk-e csicseregni, hogy veszünk egy pár szót, megegyeztetni. Persze. Lesznek persze már zenészek is velünk. Szóval be kéne gyakorolni. Már ki leszünk már előző este, úgyhogy akár reggelinél másnap találkozhatunk a szállodában, megdumáljuk, és ráérek délután próbára, hogy akármit ilyetek vagyok. Akkor rendben van, nem is tartanak föl tovább, akkor majd találkozunk. Oké, ciao, puszi. Csík János. Ja, Janika.
elég sokat tett azért, hogy a most buli pontosan sikeres legyen. Mindenképpen, hát az ő verziójuk által futott be ez a dal tulajdonképpen, és ezáltal ismerték meg sokan a mi zenekarunkat, és ezt ott mondták is. Vele megtörtént az néhány év a Bükkben, hogy egymás után háromszor követelte a NASZ nép, hogy a zenekar játssza el a most buli pontosan, és óriási lassúzás történt, és öngyújtók kattantak, gyertyák világítottak, úgyhogy egészen fantasztikus volt látni, hogy szivárgott le a kollektív tudattalamba. És jól játszották? Jó. Legutóbb készült mexikói verzió, spanyol zenekar kérte meg a engedélyezést, most lengyel zenekar, és mondjuk nagyon vicces volt mondjuk spanyolul visszahallani ezt a számot autentikus módon. Úgyhogy így megy, így a dal, ez már elrepül. Világhírű leszel, csak a világ nem tud rólad. Ja. Csapjunk bele, akkor egy női magazinnak készül a beszélgetés, egy hosszabb anyag lesz, és a siker a fő téma. Szavaz többi kémbről, igen. Halló? Eszegetsz? Reggel? Eszegessünk. És akkor mi ez a zenekar, ez a, vagy honnan valók, akikkel lesz ma a buli? Az Erdőszombattárkján kívják a települést. Szamosulvártól nem messze. Sokat segítettél. Jó, mezőség. Mezőség. Jó. Erdély. Szeretem a mezőségi az, amikor így forgatom a lábom, csak kintok egyetlen. Tehát ititel, fordul, fordul. Igen. Mint tánc. Igen. Ilyen aprók és faluban élnek és összejárnak, muzsikálnak. Régi zenézni. De ezt hogy találtátok ezt a... Hogy miért pont ez lett benne, vagy hogy mondjam? Te nem is tudtad, hogy pontosan a ritmust írtál, mint amilyen a szökősnek a ritmusa. De vártat, nyitom, van velem, de... És honnan tudtad, én nem tudtam? Vagy tudtad? Akkor nagy titokra derült fény innentől kezdve, gyerekek. Ösztönösen. Volt egy év, amikor egyáltalán nem játszottuk, mert akkor be voltunk sokkal, mert nagyon sokan játszották, és már mit sem tudtunk rá. De a közösség játszott a számot, és a közösség fele úgy jönnek le, hogy a csík, megy föl magasra, már az elején, mert az első verszaknél ugye oktávdán, erre megyek le, de meg ugye már ott egyből kilövöd az izzót a csillárból, és a közösség meg azt, a közösségnek a nagy része meg arra megy föl, érted, és akkor megy fordultunk rá, és a ritmus is kicsit más, lassabban, vontatottabban énekelte a közönség, mentünk el ritmusba, mentünk el. Ezzel én is szembesültem nem egyszer, hogy jöttek az eredeti verziót énekelték, és akkor ó, nagyon kellett szorítanom. Itt Erdélyben az a palackai, magyar palackai zenekar, akit mi mind nagy tisztelettel tanultuk, a Magyar Táncház egyik legfontosabb táncrendjét, a mezőségi táncrendet, azoknak is ugyanúgy. És nagyon kellett a lagziba játszani ezt a dalat. Bekérték. És akkor jöttek a ilyen kérdőjelek, hogy ekkora kérdőjelek, hogy mi most jót tettünk-e, vagy rosszat tettünk azzal, hogy a hagyományos népzenei múltnak, meg a értékeinknek, a kultúránknak azzal, hogy ötvöztünk a mai világ zenéjével régi értékeket, és akkor... Én itt olyan jól sikerült megírnod, hogy sokszor jöttek, hogy az egy népdal, ugye? Annál volt jobb, nekik voltak ilyen kommentekbe jöttek emberek, hogy a kurván nem kellett volna elbaszni ezt a népdalt. Érted? Hogy ez nem való, hogy ez nem való nekik, meg ilyen. Fiindcă taică mi-a spus așa, zice, mă băieți,
Vă nu vă trebuie imagine să mergeți în televiziune, să investiți bani pentru a vă face o reclamă. Voi aveți. Deci reclama sunt eu. Care v-am făcut-o în toată lumea. Doar numai trebuie să o duceți mai departe. Cu cinste și cu omenie. Și am hotărât cu fratele meu și cu băiatul lui să ducem noi mai departe, pe cât posibil. Și uite, așa am încercat și am dus chiar și până ziua de astăzi. Aici o să facem repetiția. Aici, pe scenă, sus. Da? Să ne aducem instrumentele și noi aici? Spui tu când... Bine. Kilences. 12-es. Lehet, hogy már sok lesz szám. Itt a Robi. Robika. Elmondanád nekik, hogy ő írta ezt a dalt. A doi. Jo? Elu. Omul ăsta a scris piesa. A? Să știți. Alo. Tibi. Grigore. Tibor. Tibi Șor. Ok. Látom, hogy elsuhan, szerettem egy
szívében szöges lúd, csőrében szám a szám. Magamat ringatom, míg ő landol egy almafán. Az Isten kertjében almabort inhalál. Thank you.
každá sem fedé. A tükrökön túlfennak felegekben. Furjáját elejti egy angyal szárnyú kígyó. Most múlik pontosan, engedem, hadd menjen. Szaladjon kifelé, belőlem gondoltam egyetlen. Nem vagy itt jó. Az Erdő Szombatelki zenekar. És persze a Csík zenekar. Kíván további jó szórakozást, legyen szép az este, és köszönjük, hogy itt lettünk. Minden jót kívánom! Thank you.